A mai adásunk egy interjú lesz egy fiatal hölggyel, aki egyedül épített fel egy sikeres vállalkozást Dániában. Üdvözlünk, kedves hallgató! A Vállalkozz okosan Dániában podcastet hallgatod. A mai adás egy interjú lesz egyik kedves ügyfelünkkel, aki az utóbbi években egy sikeres vállalkozást épített fel Dániában. Az én nevem Balogh Katalin, a Cool Accounts EPS egyik tulajdonosa vagyok, és itt van velem interjú alanyom, Fülöp Zita, aki a Life Impulse Massage nevű cég tulajdonosa. Szia, Zita! Köszönöm, hogy igent mondtál erre az interjúra. Szia, Katalin! Köszönöm szépen a meghívást, és nagyon örülök, hogy részt vehetek a podcaston. Mi is nagyon örülünk neki. Először is mutasd be, kérlek, egy kicsit magad a hallgatónak. Hol vagy Dánián belül, és mivel foglalkozol? Fülöp Zita vagyok, és gyógymasszőrként dolgozom Dánia déli részén, Vojens városában. Aha. És mikor jöttél ki Dániába? Pont most januárban lesz már 16 éve, hogy Dániában lakom. Azt a mindenit, 16 éve. Igen. És akkor családdal együtt érkeztetek, ugye? Igen. A párommal voltunk, és itt alakítottuk ki a családat, és az életünket. Fantasztikus. És miért döntöttél úgy, hogy vállalkozó leszel? Igazából, hogy kiérkeztem Dániába, rá 2 évre elvégeztem a masszázsiskolát, és volt egy vágyam, hogy masszőr legyek, de mivel a nyelvi nehézségek közbeszóltak, így halogattam. És mindig ott volt melléknek, hogy masszírozok, vagy segítettem ismerősöknek, barátoknak, de mindig volt egy ilyen visszatartó érzés, hogy vajon elég jó lennék, ha vállalkozó lennék, vagy tudnám csinálni. És volt egy időszak, amikor adminisztrációs, irodai munka felé húztam, hogy szerettem volna elhelyezkedni. Több iskolát elvégeztem, nagyon jó eredményekkel, de mindig, amikor az interjún, a második interjúba jutottam, ott azt a választ kaptam, hogy köszönjük szépen, nagyon ügyes vagy, nagyon ambiciózus vagy, jó eredményeid vannak, de mivel nincs tapasztalatod, sajnáljuk, de a másik félt választottuk. És volt 3 ilyen egymás után következő interjúm, ahol a harmadiknál több mint 400 személyből választottak ki, ami nagyon jó érzés volt, de ugyanezt a választ kaptam. És igazából aznap megkeresett egy kliens, akinek nagyon régóta fejfájása volt, és hallotta, hogy ezen a szakterületen jó vagyok, és hogy segítek az embereknek, hogy a fejfájás és a migrényei megszűnjenek. És ennek a kliensnek a felkérésére pattant be az ötlet, hogy ha már megvan a hobbim, amit nagyon szeretek csinálni, és jó eredményeim vannak benne, megvan a képzettségem ahhoz, hogy az irodai részt, az adminisztrációs részt el tudom végezni, akkor épp itt lenne az ideje, hogy ha egy ajtó becsukódik, egy másik kinyíljon, és a 2-t egybe megnyitottam a vállalkozásomat. Wow, szuper, nagyon jó. És neked igazából megvan a saját klinikád. Igen. Fantasztikus. Szuper. Milyen volt az elején? Szembe találtad-e magad valamiféle nehézségekkel? Igazából, amiután megnyitottam a vállalkozásomat, persze jöttek a kétségek, legfőbb okom, legfőbb probléma úgymond saját magam voltam, mivel ezek az állandó gondolatok, hogy vajon tudom-e csinálni, vagy hogy elég jó leszek-e, és ezek az állandó
gondolatok okozták azt, hogy lassítottam a tempóba, nem voltam biztos önmagamba, de viszont korábbi időszakomból is kiindulva nagyon szeretek tanulni, olvasni, és így mindig, amikor egy problémával, úgymond nem problémának nevezném, hanem egy kihívással találtam szembe magam, akkor mindig úgy döntöttem, hogy na jó, neki kell állnom, és utána keresnem, hogy tudom megoldani ezt a problémát. És a legtöbb ilyen nehézségemet tanfolyamok vagy különböző kurzusok által először megtanultam, és utána alkalmaztam. Wow, szuper. Igen, mondjad? Egy másik kihívás viszont szerintem, amit nagyon sokan megélünk, mint kisvállalkozóként, hogy az elvárások, hogy túl sokat várunk el esetleg magunktól, és a körülöttünk lévőktől. Mert egyből profi szinten szeretnénk csinálni, egyből jók szeretnénk lenni, és hogy elvárjuk, hogy a környezetünk valamilyen szempontból segítsen nekünk. Hogyha mi már így döntöttünk, akkor hogyha a szociális médián megjelenik egy kis bejegyzés, hogy vannak ilyen hátsó elvárások, hogy jó, az ismerősök legalább egy kis like, hogy szeretik a kiírást, vagy egy megosztást, de viszont ezek a dolgok nem kell befolyásoló tényezők legyenek, mert ez tulajdonképpen csak a mi elvárásaink. Ettől függetlenül a többiek nem biztos, hogy ugyanígy gondolják, vagy tudják ezt, hogy ezzel tán segítenek. Úgyhogy ez is egy úgymond kihívás volt számomra, hogy megtanulnom, hogy nem mástól várjam el a dolgokat, hanem saját magam tegyek a cégemért, a saját fejlődésemért, és így jönnek az eredmények. Ez nagyon így van. Igen, azt hiszem, hogy ez a nyerő hozzáállás. És hogyan jöttek az ügyfelek? Ahogy megnyitottad a klinikádat, egyből áramoltak hozzád a vendégek, vagy hogyan sikerült a kezdeti, nehézségeken átlépni? Igazából nagyon hamar rájöttem, hogy ha gyorsan szeretnék haladni, akkor segítséget kell kérnem. Az első 3 hónapban itt a helységünkben voltak különböző ünnepségek, így kezdtem az általános kiírásokkal, hogy kedvezmény, és hogy csalogatni a klienseket, de viszont tudtam, hogy ez így hosszú távon azért nem fog működni, és utána néztem, hogy tudnék rövidebb idő alatt ott lenni, ahol már más van, ahol én szeretnék lenni. Aha. És így utána néztem pár dolognak, hogy hogyan segíthetnék magamon, hogy több kliensem legyen, és 3 hónap után bejelentkeztem egy marketinges kurzusra, ami nagyon hamar fellendítette a cégemet, és nagyon jó irányelvet mutatott, és azóta is nem áll meg a kurzusok, vagy a képzések száma, mivel állandóan képzem magam, állandóan teszek azért, hogy jobb legyen, és megvan az eredménye, mert hogyha dolgozom vele, használom a tanultakat, akkor sinem van minden. És hogyan gondolom, hogy reklámozod magad valamilyen szinten, mert muszáj, hogy megismerjenek, igaz? Muszáj, hogy új emberek bejöjjenek a klinikára. A szociális médiát használod, a közösségi médiát, vagy hogyan érsz el új embereket? Igen, ez vicces dolog. Az első 3 évben egyáltalán nem volt weboldalam. Oké. És a klienseim száma nagyon sok volt. Egyszerűen nem tudtam mindenkinek időpontot adni, úgyhogy arra szintre jutottam, hogy én választottam ki azokat az embereket, akikkel dolgozni szeretnék. Wow. Anélkül, hogy weboldalam lett volna. Az egyetlen szociális média, amit használok, az a Facebook. Aha. Van Instagram oldalam is, de viszont mivel a klienseim legnagyobb százaléka a Facebookon található meg,
a célcsoportom, ezért azt a felületet használom 100%-osan. Fantasztikus. És teljesen jól működik neked. Igen. Wow, nagyszerű. Nem olyan régen egy kicsit más irányba kezdted fordítani a vállalkozásodat. Milyen irányba, és mit tudsz nyújtani az ügyfeleknek? Az elmúlt években a fejfájás és migrén, a hát, nyak és váll fájdalmak területére specializálódtam, vagyis a felső testre. A tavalyi év folyamán nagyon sok olyan embernek segítettem, akinek 20-25 éve fájdalmai vannak, és mindenféle kezelési módot kipróbáltak, kórházi ellátástól kezdve mindenfélét, és nem segített semmit. És tulajdonképpen az elmúlt életüket a fájdalommal élték le. És az általam kialakított terápiai kezelések után fájdalommentesek lettek. Azt a mindenit. És a tavalyi évem nagyon nagy mértékben az ilyen kliensek töltötték ki, és ugyanúgy az idei év is így folytatódott, de mivel, hogy nagyon sok olyan embernek segítettem, hogy az életét teljesen megfordítottam, vagyis a fájdalmas életmódból teljesen a fájdalommentes életmódba kerültek, ezért a tavalyi év folyamán kaptam egy ilyen kis trófeát. Wow, azt a mindenit! Hogy kiválasztottak egy olyan jó, úgymond terapeutának, aki nagyon sok embernek segített, és a vállalkozásomat is ezzel mindig a következő szintre emeltem. Igen. Most ezekben a terápiai kezelésekben, ha valaki arra gondol, hogy most masszázs, a legtöbb embernek az van a fejében, hogy elmegyünk, és hogy most egy órát relaxálva élvezzük azt, hogy valaki masszíroz minket. Igen. De az én területem az a fájdalom terület. Azokkal a kliensekkel dolgozok, akiknek fájdalmaik vannak. Igen. A legtöbb esetben, ha bármiféle kezelést kapnak, akkor vagy rövid idejű kezelés, aminek nincs elegendő ideje, hogy eredményt mutasson, vagy a legelterjedtebb mód a gyógyszeres kezelés. Igen. De sajnos. Viszont, igen, senki nem kérdez arra rá, hogy esetleg mi van abba a bizonyos emberben, a belső, a fizikai fájdalom mellett a pszichikai részre senki nem tér rá, senki nem kérdezi meg, hogy az, hogy leélte az életét esetleg 20 éve fájdalmasan, napi szinten, ugyanúgy mellette végezte a dolgát, hogy ő hogy érzi magát. És ebből kifolyólag a terápiai kezelésemet kombináltam a fizikai fájdalom segítségével, de viszont a pszichikai területen is dolgozom. Oké. És mivel nagyon sok kliensem nagyon megnyílik, és nagyon sok mindent megtudok róluk, ezért tudok nekik tanácsokkal, technikákkal segíteni. Így volt egy bizonyos időszak, amikor a saját tapasztalataim alapján elmeséltem, hogy én hogyan tennék, vagy hogyan oldottam meg ezeket a területeket, és kezdtem segíteni olyan embereknek, akik cégvezetők és stresszes állapotban kerestek meg, vagy nagyon depressziós állapotban voltak, azon kívül, hogy fájdalmaik is voltak. És akkor így, hogy a kettőt kezdtem alkalmazni együtt, nagyon sok embernek segítettem. Nagyon sok olyan kliensem van, aki cégvezető, és újabb cégeket nyitott meg azóta, úgy, hogy olyan állapotban jött hozzám, hogy teljesen lent volt, úgymond a depresszió és a stressz színvonalán. Fantasztikus. Tehát tulajdonképpen kócsolod, nem is tudom, magyarul is kócsolásnak hívják ezt, ugye tanácsadóként működsz, igaz? Igen. Ezért ebből az irányból kiindulóan nagyon sok felkérést kaptam olyan személyektől, akik más területeken laknak, és nincs lehetőségük eljönni a klinikára. Többek között Kopenhága területe, és fent Észak-Dánia, és így ebből egy
picit úgymond kreatívan gondolkozva, így az online felületen is megtalálható vagyok, és igen, magyarul élettervezési tanácsadó, úgymond. Igen, Ez a neve magyarul, igen. És akkor segítesz az embereknek a stresszt legyőzni, vagy új perspektívákat találni? Igen, tulajdonképpen a stressz a legnagyobb része, de viszont nagyon sokat magába foglal az időmenedzsment, mivel mindegyikünknek, mindenkinek 24 órája van, de viszont nem mindegy, hogy ossza be azt a 24 órát, és az a bizonyos állapot, amikor az ember azt érzi, hogy annyi mindent kell megtennem, de egyszerűen nincs időm rá, és ez állandóan lenyomja, és a napi szinteken keresztül menve nagyon mélyen kezdik érezni magukat. Tulajdonképpen ezzel a résszel dolgozom, és egy részét a mindset is beletartozik. Oké, fantasztikus. Azt szeretném még kérdezni, hogy milyen tanácsot tudnál adni azoknak, akik most készülnek vállalkozásba belevágni? Igazából az a tanácsom, hogy kezdjék el most. Aha. Mert tulajdonképpen az, hogyha érzed magadban, hogy van egy bizonyos szikra is arra, hogy te nem akarsz reggel 8-tól délután 5-ig dolgozni, vagy hogy szabadabb életmódot szeretnél, akkor neki kell vágni. Senki nem tökéletes, senki nem tudja, hogy előre mit fog történni, de megtanulja az ember, ahogy jönnek a problémák, megoldódik, következő kihívás megoldódik, és így fejlődik a személy is, és maga a vállalkozás is. Nagyon igaz. Akkor ezek szerint te nem bántad meg, hogy vállalkozó lettél? Nem. Szuper, nagyon jó. Hogyan tudnak téged megtalálni, ha valakinek esetleg felkeltette az érdeklődését akár az életvezetési tanácsadás, akár a masszázs, hogyan tudnak megtalálni téged? A legrövidebb úgy egy telefonszám, és felhívni. De viszont a Facebookon megtalálható esetleg a saját privát Facebook oldalam, az Zita Fülöp néven, és egy barátkéró egy üzenettel, hogy esetleg mi is a probléma, vagy a kihívás. Van egy külön oldalam a masszázsra, ami Life Impulse Massage, és van egy oldalam a coachingra, az Life Impulse Coaching, és van külön egy ingyenes Facebook csoportom, ahol különböző technikákat és segítséget nyújtok, hogy hogyan lehet több időt szerezni, és hogyan lehet stresszet csökkenteni. Tökéletes. Az elérhetőségedet megadjuk majd akkor az epizódnak a leírásában, hogy aki szeretne esetleg kapcsolatba lépni veled, akkor könnyen megtaláljon. Nagyon szépen köszönöm az interjút, Zita, és a sok érdekes információt, amit elmondtál. Továbbra is nagyon sok sikert kívánunk neked, és mi is azon fogunk dolgozni továbbra is, hogy hozzájáruljunk ehhez a sikerhez. Köszönöm szépen. A mai adást a Kullakánc EPS szponzorálta. A Kullakánc EPS segíteni tud cégalapításban, számlázásban, könyvelésben, adóbeállításban, az adóbevallásod elkészítésében és minden egyéb adminisztratív feladatban. Ezen kívül üzleti és pénzügyi tanácsadást is nyújtunk. Ha tetszett az adás, akkor kövess minket és lájkold Facebook oldalunkat. Ha szeretnél velünk kapcsolatba lépni, akkor ezt megteheted a honlapunkon keresztül www.accounts.cool. Sikeres hetet kívánunk!